hogy a Torino szurkolók elkezdenek majd ezen vitatkozni, hogy de hát Zazának a pályán sem lenne a helye. Az egy más kérdés, ami pár perccel ezelőtt történt. Ez egy gyönyörű lövés volt. És talán ettől Zaza is lehiggad. Az, hogy a Torinónak nem tett jót a bekapott gól, biztos. Itt meg lehet, hogy Morata kezére pattant a labda. De mehetett tovább. Morata gyönyörűen tette be, és nagyon távol a védők Zazától, aki ráadásul szemben a kapuval érkezhet és lőhet. Mondjuk ez egy nagyon nehéz mozdulat volt, és egy nagyon pontos, nagyon szép befejezés. Gól a kiállítás után! 2-0, na hát, hogyha nem a kiállításnál, akkor most eldőlt. Innen nincsen visszaút. Zaza második gólja. Evra nézelődik. Na, itt volt a szabálytalanság, erre jött a második sárga. Lichtsteiner kicsit túlreagálta ezzel a pörgéssel. És aztán Glick és Gazzi addig rugdalja a labdát, amíg Zaza elé kerül. Nagyon szépen vette vissza Moretti mellett, és rúgta el. Íme. Láb között talán, pontosan nem lehetett látni, de nagy valószínűsége ott, igen. Glick lába között. Ként jött, és belőtte a harmadik hazai gólt. És ráadásul készült is rá, mert a pólóján valami van, ami erről árulkodik. Már csak az a kérdés, hogy mekkora különbséggel nyeri meg a meccset a Juventus. A kiállítás és a utána következő gyors Zaza gól erről döntött. Ez egy remek lövés. Esélyesen volt Icazónak arra, hogy mozduljon. Hogy említettem, összesen 2 középpályás mozog a védők előtt. Hát egyikük sem volt ott Dybala közelében, aki át is vehette és úgy lőhette be 16-ról, hogy megigazít. Szabadrúgás. Icazó is elfelejtette a cserék közben, hogy itt szabadrúgás lesz. Picit mintha késve indult volna, de nagyon pontos volt ez a lövés. 4-0. Na nézzük. Itt a csavarás, és beleütni tud csak Icazó. Érdemben elérni nem. Hatalmasan nőtt itt a különbség a végén. És hát úgy tűnik, hogy úgy is tud a Juventus gólt szerezni, hogy nem megy a kapu közelébe.